20 streams every day. Szarok bele, érted? Húszadőt az akcióparancsok, minden rendben van oda bent? Minden rendben, uram. Egy pár perc türelmet kérem. Rendben, csak nyugodtan. Akcióparancsnok, itt a túlsztárgyaló, Mercedes Lincoln 11K és M. Van három darab túlsz itt a bankban, túlsz a vagy épek, és semmi bajuk nincsen. És megkezdem a tárgyalási, bocsánat, sprintet. Rendben, köszönöm. Jó. Erőt egészséget. Akkor még egy darab bondó, mert mindig nem született meg. Nem. Volt jó. Mennyi, hogy még mindig szeretnék egy darab bondót kérni az állami bank helyzetére. Állami baj, ez már a fejemben. Mentem volna már pihenni. Én is. A maraton, a marra pörköl. Felkelek, érted, aztán... Ja. Lehet rájön, mert egyeztetek azért? Nem, hát én még beállom. Hol az Oliver? Annyira kipélyegyezted? Hogy otthon fekszik. Kipélyegyezték Olivért, mi? Kollégám, hallanak álljon? Van még szabad egység esetleg? Egy darab bondóra lennék mindig szükségünk. Ezt nem hiszem el komolyan. Szerintem számoljuk egyet, Gusszi, nem? Hát... Én szétnézem, ott van a két eresnél, a két vangler. 1, 2, 3, 4, 5 bondó. Igen. Az jó, és 6 kell? Hát, igen. Az kurva jó. Hát... Jó, hát lőjünk szét egy kocsit. Kedves gesztus. Nem tudom. Majd magára fogjuk, hogy még, még ja, fiatal. Igen. Igen. Hol van? Már úgyis megélt minden. Az is lehet. Nekem aztán mindegy, csak basszunk szét egy kocsit. Jó. Melyiket? Na melyikre kell a Mondeo? A Dény is, Merci vagy a Buj. A izét lője szét a kobrát. Van egy ötlet. Akkor a kobrát. 6 szorat átmegyünk rajta, és valami törmelék darabot szerzett. És azt mondjuk, hogy egy pizza futár, egy pizza futár. De akkor oda, hogy a pillanatban. Beleért a szörnyű pizza futár. Itt a túlsztárgyaló. Hát fogunk mindjárt egy izét. A három pluszért összesen. Pizzás kocsi. Kettő darab kérdéset, amikor az egyik a helikopter éjjel vissza a rendőrség. Kamikázem el óra. A másik pedig az, köszépen Daniszke Biló számára. Szabad, tiszta, szöges és kordonok nélküli utat szeretnének. Hol legyenek dobozok? Igen, teljesítető, csináljuk azonnal. Hol legyenek? Mr. Jaguar, hát gratulálok. Na, merre kell szabad. Az igen, tehát az a Jaguar, az egy gyönyörű szép autó. Fizettek ezért eleget, hogy megfázzak itt egy órájában. Az biztos. Jó, szerezzünk egy esert. Vagy... Egy pizza futár. Pizza. Tényleg rendeljen ma valaki egy pizza. Á, nem tudom, Biló, hát miért nem jössz vissza? Miért? Sokások is sajtosak. Túlfejlőd az akció, van egy szokta helikopter. Természetesen visszatért lesz át, és nem is fog felszállni. Szeretnénk érte kérni a kettő darab túl. Köszönöm szépen. Értettem. Hű, a mi a lófasz történik? Mondja! A lövések mi voltunk? Leteszteltünk. Igen, életem volt. Egy pizza futár, bejött egy pizza futár. Hát, ezt nem hiszem el. Jó.
Az a meg tarkón vág. Hát azóta nincs legyen, helikopter. Legyen nála inkább egy... Inkább sokkoló. Egy táv. Nem. Nem, ez egyszer fordult vele, pedig elő. Én nem is fordult ez még elő. Ja igen, hát ma valami ilyen. Ki akarok lőni? Jó, akkor megkérem itt a kollégákat, közben mindenki álljon az az autóhoz, amivel érkezett. Köszönöm szépen. Kézzel fogja meg. De úgy ki, de úgy nem tudom, hogy pontosan célod. Így pontosan van célod. Nem tudja, mit legyen. Köszönöm. Már visszaküldték, Biló. Visszaküldték. Szerintem visszajött simán. Egy új karaktert kell hozni, ennyi. Globálin, nagyon vagány vagy. Szerintem egy új karakter, érted? Valami frankó, néger karakter, arab, valami migráns karaktert hozom. A baloldali bújikra maga lesz az elsődleges. Baloldali bújik, melyik az? Hát ott elő szembe, ott ami kiállott. Jó, ott odaállok akkor közelibe. Köszi! DC megvesz. Hát szerintem simán hozhatnál valami másik karaktert, nem kell az. Nem kell, hogy arab legyen vagy valami. De szerintem simán. Parancsnok itt a túlszárgyaló. Mit fordítva, bocsánat, túlszárgyaló itt az akció parancsnok. Elkészült a szabad út is. 14. Kollégákat megkérem, álljunk föl, nehogy itt elinduljanak nekem. Albán. Albán pégséges. Akcióparosok itt a túlszárgyaló, indulnak az elkövetők. Rendben, köszönöm. Tizenkettő elkövető, mindegyik fegyveres, mindenki nyomó. Marad az életbe. Fú, bajba vagyunk, hát engem itt kinyírnak. Lemegyek, lentre megyek, jó busztát? Hát jó, de ezek után csak nem ment tovább, nem? Hát jó, csak nem fognak futni. Hát itt vannak. Jövünk a keleti. Megyünk a taxitársaság felé. Akkor jövünk. Taxi társaság. Ügyes. Még mindig a taxi társaság. Most jönünk az északi részén, jobbra kanyarodunk. Itt vagyok.
Bocsánat, Gyuri bácsi, megpróbáltam. Jó, van semmi gond. Tudnak jönni? Ez mi, hogy hárman fogunk rá fegyvert is elszóval? Itt vagyok ön mögött, egyedül vagyok a kocsiba. Én is. Autosiskolánál vagyunk, Erik. Itt vagy mögötted vagy. Jó, ezt elvette. Mi történt abban? Semmi, elrontotta, beszorítottuk egy helyre, fogtuk rá a fegyvert, felszólított a szájon ki, csak szolatgatott addig, amíg valahogy átréselte magát valahol. Vissza tudja venni, busz? Mindjárt visszatok. Ez nagyon jó volt. Ezt nagyon ügyesen csinálták. Beforgattak bennünket Lemon oda. Lemon Jonathan, engem az oszlop, amit kivágtatok, az összetört. Úgyhogy amúgy ennyit a felségről. Mi ment el? Fekete Jeep Cherokee. Mindjárt visszaborítja nekem az autómat, Jonathan, ezt tudok menni, ha megvan még. Elvesztettem. Azt hozzá, akkor mindegy. Menj egy kicsi autó, menj egy kicsi autó. Jaj. Hát mindegy is lett volna, mert három nagy kaliber esélyt benne abba az autóba, szóval egyedül voltunk, szóval igazából. Mindegy is lett volna. Kalifamat elkapjuk, ez az embert, ennek el kell kéne jogosítani, mert ez nem tud vezetni. Megbeszéltük. Milyen nagy? De soha az ő majdnem megfojtott. Ő geci meg. Mondjuk a Kimiska tudja ezeket elvegni a legjobb. Az ő, az meg az mentett meg. Ó, van Wrangler, és a tér a kapitányság. Jó geci. Adjál már valamit inni, tesó. Adj egy kis innivalót. Nem látok, az meg. Ő geci. Köszi. A visszatérő Wrangler az jön ide az állapján. Köszönöm, hogy egy ember. Kalifa, készülnek ő mindenre, mert ez nem tudom, hogy most basszus, mi van itt? A lövétlenek sokkolója van. Hova kell autó? Állami. Hát nem tudom, de mi fixen elvesztettük, szóval ez gatya. Én egy kitölt oszlopba megtekültem. Kiabálnak a kocsiba. Nyugi. Kérjük. A kedvenc része megint. Megint igen. Hát, ha szakad a kötél, szerintem lőnek. Jó, minden? Nézd, a kobra is maga egy szélminóhoz. Ezekkel bossza meg.
Igen, adom, csinál. Úristen, a gonosz ember is. Az vagyok. Nem vagyok. Mi vagyok? Kobrárom vagy. Tesó, jó vagy? Akartam bántani, bocsánat. Jaj. Korvartó haladunk, akkor korvartóket is ikartatni. Nem látom. Jó, üljön le, nyugodtan üljön le. Vagyok, vagyok, izé. Jaj, bocsi. Mikrobiol vagy? Jó van a mikrobi, fekszik a falnak bőve. Hú, magának mekkora puskája van. Itt megyünk keletre, mint is. Ajaj, én nem csinálok semmit, fekszem, nyugszom. Nagyszerű. Jobb hozzá. Fasza. Micsoda elkapási rátával rendelkezünk, kollega. A büdös életben. A jó Isten itt. Na. Egy vadállat az ember. Én nem meg sem voltam a főnök. Egyenes végig, önkori alatt visszahúzok, megint esik a gondolom. Másik oldalon fogunk kijönni, mint ahol előbb bejöttek. Megyünk ki önkori fele. Hát előfordul az ilyen esőbe. Minden rendben jól érzi magát? Hát most mindjárt kijön az arra, hogy nem sokat kell itt ülnöm a hidegbe. Na, azt mondja akkor, kollega, vizsgálját itt az urat, nem maga. Ja, nem én, maga maradjon csak. Rendben uram, legyen szíves felállni. Addig itt szemmel tartom mind a kettőt. Kezekkel. Igen, igen. Csinálom. Oda menj, oda megyek. Oda így. Rendben, uram. Vigyázzon a prostatámra. Elkezdem átúrni a zsebeit, találnak tűnnél valami folyadékod. Ez az alkoholmentes sört, találok egy rádiót. Hát ezt az eljárás idejére lefoglalom. Aztán az eljárás végeztével vissza is adom. Azt mondja, hogy talál könnyen ugyan a kus darabokat, ja igen, ez a steak, ez mindegy vagyok. Illetve találok az úriembernél egy lőfegyvert. Mi a rösebb? Nálom! Adták! Így van, egy Tech 9-es, na ezt is elkobzom, uram. Ilyen kék ruhások azt mondták, lent hogy vagyunk, lent vagyunk. Kék ruhások azok. Ja, azt persze. Mondták, adtak mindent. Az a baj, egész este kék ruhásokról szól, uram. Hát, mindenki azt mondja, kék ruhások lövődöznek, rabónak, stb. Hát már az na, így is van. Nem lövődöztek, feleadtak egy csomót ellát, hát miért ne, na. Tehát még itt tanálok az úriembernél. Milyen kék ruhásokat ismer, hogy hívják őket? Kettő hát a nevét nem mondta. Ezt is. Egyiknek ilyen furcsa hangja van. Szépen elveszem az úriembertől. Ja, azt rendben. Mondták, hogy statisztákot keresnek egy filmforgatáshoz, folytatom. Aztán aha. 25 darab aranyóra, meg 9 darab aranyrúd. Nincs is annyi keze. Gyuri bácsi, szóval az Istenbe tegyem. Maga a híres Gyuri bá? Én vagyok Magyar György, így van. Ő, hát akkor izé van. Akkor minden tisztelet. Akkor volt egy ilyen kék, egy ilyen izé. Igen. Mindent mondok magának, mindent. Rösebb egy emek. Rösebb tudta. Engem most nem mondja. Nem magát, nem magát, csak azért hittem doboz. Már lassan doboz kell hozzak magához. Annyi minden van magának. Nálam. Magána, így az volt, amit a zsebembe dugtak. Meg itt még mi az előtt egészséget, kollega. Valami rodacskák. Vizsgáját ott az urat, ott őben. Ezeket is elkobzom az úriembertől. Itt van a kocsi mögött, gépjármű mögött. Itt elbújtam, látja? Oh, igen. Látja a mikrobis. Rendben, uram, végeztünk. Van magána étel, ital. Ennék is, innék is, ha nem gáz most gyorsba. Egy pillanat. Egyen, így van, nyugodtan. Hát nehogy itt nekem összeessen. Na jó, de hát most fönn van a kezem, akkor hogy egyek egy? Várjon egy pillanatot itt. Másodlagosan fellepüstöl az Audin. Lekapakoljak a kocsiba. Gyuri bácsi, figyelj rá, legyen szíves. Lepakolok ide a gépjárművébe. Jó, figyelek rá. Nem. Ehetek? Egyen. Ihatok is? Ihat is. Jó. Rendben, haladjunk. De biztos, nem fog lepuffantani. Nem. De rendőr adott nekem 9 aranyrudat, baszki. Egy baseball-ütőt, ezt is veszem. Bizonyára. Nem ő adta, az ki adta? Úristen, beletúrt a zsebibe. Na most ehetek vagy nem? Egyen nyugodtan. Most ember. Nem is tudok koncentrálni. Félre fog menni a falat. De jó van, nem félre nyeljenek be. Nagyon fúdoklik, lelövöm. Mi? Ne!
Vagy a fő még egy picit a kezét, legyen szíves. Nem hagy inni. Hát így a nyugodtan. Most akkor hogy így akar nem? Nyugodtan így jön. Na, így a nyugodtan, ezt most már nem. Nem hallok semmi. Most már összezavartak. Mondom, úgy emlékszem, hogy még ezt a 9 darab aranyugat kiveszem a zsebéből, aztán. Te érod, adom magának. Zsőző, a 10-7 alapjó szavazat. Meg is vagyunk. Nem, akkor azt rádiót is elhozom. Ezt is ide Gyuri bácsihoz bepakoljuk. Hú, büdös életbe. Gyorsnak ember lett. Tele van a kocsi Gyuri bácsi. Jó, ezzel már érdemes elhagyni az országot. Látok a zsebében egy bankkártyát. Tehát itt az oldalán egy lőfegyvert. Nem azért, de már kezd nagyon zsibbadni a karom. Jó, leteheti a karját. Köszönöm. Mindjárt megbilincseljük, hogy jobban érezze magát. Jó, rendben. Az jobb lesz? Rendben. Már persze, rohadtul jó lesz. De jó lesz. Marha jó lesz. Megbilincsel? Finoman megbilincselem. Gondolom. Hallottam hülyét! A jó életben már. Na győjön, most már leülhet. Hány évre? Továbbá itt. Hát majd meglássuk aztat. Gyere, szerintem egy ilyen 5-7 évig terjedő szabadságvesztés, ami kijár magának. De zsírgiz, de nem is ültem még itt hátul. Na most ülhet. Mikrobi, jól vagy? Jól vagyok. Mindent rám akarnak súgni. És ezt nem igaz, nem igaz. Tették a zsebébe? Igen, az se az enyém. Mondd a Frankót! Maguk is elaludtak ezen a benzinkúton, úgy volt. Mit csináltunk? Úgy volt. Mi bányáztunk itt főre. Úgy volt. Vagyok kihallgatás. Bányáztunk, odajött egy ilyen kék... Mi ez? Annyi, hogy egy kérdés ez a lesz a vita hozzá. Sportterepjáró? Csetebbe? Aha. Folyamatosan. Durogó vagy? Mi a neve? Jó, rendben. Akkor, mi? Valami Durogó. Jó, akkor mondom, hogy szerintek az úriemberek, amik elfegyverek idéja. Az úriemberek, akkor azt mondod, aztán mondták, hogy izé... Megvesznek mindent. Miért veszi már elgöztem egy pisztolyt elő, na? Na, mert itt hallok valamit, aztán... Nem jön le. Ja. Nagyon már. Segítség. Jó, hát ezek kollégák. Elfagyottam, lecsatolom. Most jó. Most lecsatolom itt. Gyuri bácsi, gép. Ja, lefoglalja? Ezt hogy? Akartam kérdezni, lefoglalhatom-e. Tiszteltem. Szemtől szemba. Úgy rogták rá a fejemre, alig jöttem. Most kapott rá, hogy levegek? Nyolc. Na, a másikat rakják oda, a másik gépjárműt, akkor elindulunk a kapitányságra. Mondom! Jajjön. Nem, figyelj! Hogy? Hát, hogy a bányából hoztak. Ja, értem, értem. Abban a durogóból. Ja, maga ilyen ezért, bértolvaj. Mi? Bértolvaj. Bukkás vagyok ember. Milyen bértolvaj? Hát de mégiscsak menekült, meg magánál volt fegyver, meg ott volt a hát, ha azt mondják magának kap 20 ezeret, akkor nem. Simán. Bányászok egész nap, akkor se keresek annyit. Hát a fasz se tudja. Vannak ma még nem bányászott még? Én nem, de láttam olyan bányászt, olyat beszéltem, aki ilyen 15-20 ezeket keresett egy nap. Jó, hát valószínű nincs rendes élete. Mi vagyok én, farming szimulátor?